itt az Ide néz. A Debreceni Egyetem magazinja. Köszöntjük Önöket! Sziasztok! A mai adásunkban beszámolunk többek között arról a két jelentős beruházásról, amelynek alapkövét márciusban tették le a Vezér utcai Ipari Parkban és a Klinikai Kampuszon. Eláruljuk, melyek voltak a legnépszerűbb szakok az idén felvételizők körében. És kiderül, kik jelentkezhetnek a DVSC és Gazdaságtudományi Kar új duális képzésére. Érdemes lesz velünk tartani. A Debreceni Egyetem elmúlt évi gazdasági eredményeiről, beruházásairól, valamint a jövőbeni tervekről is beszéltek az intézmény vezetői az idei gazdasági évindító partner találkozón. Számunkra nagyon fontos az, hogy minden partnerünk lássa az egyetemnek a működését, átláthatóságát, lássa azt, hogy mint autonóm szervezet miket teszünk annak érdekében, hogy a oktatás, kutatást, a innovációt közelebb vigyük a gazdasághoz, együttműködéseket hozzunk létre, ökoszisztémákat, ezeket az eredményeket lássák, és további együttműködéseket tudjunk összehozni a partnereinkkel, legyen szó akár a gazdaság szereplőiről, állami szervezetekről, más egyetemekről vagy kutatóhelyekről, magyarul olyan kollaborációk tudjanak létrejönni, ami erősíti ezt a fajta tevékenységét a Debreceni Egyetemnek. A város és az egyetem között is példaértékű az együttműködés, válvetve tudunk küzdeni közös célokért. Számos példát lehetne felsorolni, hogyan teremtjük meg a kormányzat támogatásával a város gazdasági életének folyamatos erősítését, és ezek a törekvések miképpen teljesednek ki a Debreceni Egyetem nélkülözhetetlen tudományos, kutatási, oktatási tevékenységével. A város tőkevonzó képességének, valamint a fiatalokat itt tartó erejének nagyon fontos eleme az egyetem, mint tudásbázis, amely magas színvonalú képzési kínálatával és innovációs tevékenységével Debrecen egyik tartó pillére. A város nincs egyetem nélkül, egyetem nincsen város nélkül. Tulajdonképpen az egyetemek és a gazdaság összekapcsolásának ürügyén vagyunk itt, aminek az egyik legjobb példája, hanem a legjobb példája Debrecen. Mert jó néhány évvel ezelőtt kezdődött el az az együttműködés, ami az egyetem, a város és a gazdasági szereplők közötti. Lett egy olyan modell, ami versenyképesebb és rugalmasabb, hiszen mind működési formájában, mind fenntartási formájában, mind foglalkoztatási formájában a piacra érzékenyen reagál. Lett egy olyan modell, ami kiszámítható, mert háborús infláció és szankció köveznek minket, de a magyar kormány az alapítvánnyal és az egyetemmel nem kevesebb, mint 25 éves keretmegállapodást és 6 éves finanszírozási szerződést kötött, amelyben álljuk a szavunkat és biztosítjuk azokat a forrásokat, amelyek a további előrehaladáshoz szükségesek. Biztosítjuk azokat a forrásokat, biztosítjuk azokat a támogatásokat, amellyel elérhetjük azt, hogy továbbra is ezen a fejlődési pályán maradhassunk. Ezen a fejlődési pályán maradhassunk úgy, hogy tovább mehessenek ezek a kutatások, és az a nemzetközi esítési program, aminek az egyik legjobb példája a Debreceni Egyetem, hiszen ma minden ötödik nemzetközi hallgató itt tanul a Debreceni Egyetemen. Tovább folytatódhasson, még ha egyesek meg is próbálnak ebben minket meggátolni. Mert hát a célunk nem lehet más, mint hogy az elkövetkezendő években van 2030-as stratégiája is Debrecennek, akkor beszéljünk 2030-ról, legyen egy olyan egyetemünk, ami a világ legjobb 100 egyetemek között van, legyen 3 olyan egyetemünk, amely az Európai Unió 100 legjobb egyeteme között van. És mi nagyon szeretnénk, ha ebből a 4 egyetemből az egyik egyetem itt a gazdasági társadalmi élet együttműködésével a Debreceni Egyetem lenne. Idén az üzenetünk az, hogy a modellváltás követően a megerősödött autonómiájú Debreceni Egyetem miként vesz részt a helyi társadalom, a helyi gazdaság életében, hogy oktatja, hogy készíti fel a hallgatókat a jövőre, a saját életük szempontjából és a cégek számára milyen szakembereket tudunk adni, és szeretnénk egy kicsit bemutatni azt, hogy eddig is általunk képviselt értékek hogy erősödtek meg az elmúlt másfél évben, és hogy tervezzük a következő időszakot.
Nyilván Debrecenben nem lehet elmenni amellett, hogy hogyan fejlődik a város gazdasága, a betelepülő cégeknek az igényei. Nagyon megerősödött az interakció, az egymással való kommunikáció, különböző karainkkal a vállalatok folyamatosan egyeztetnek. Próbálunk felkészülni azokra a tudásanyagokra, amiket ők igényelnek, és ők is próbálnak nekünk segíteni abban, hogy ebben hatékonyak tudjunk lenni. Letették a Nemzeti Gyártó, Kutató, Oktató Középüzem és Gyógyszerésztudományi Kar épületének alapkövét. A Debreceni Egyetem legújabb létesítménye az intézmény Vezér utcai ipari parkjában kapott helyet. Egy olyan kutatás fejlesztéssel és oktatással foglalkozó ingatlan infrastruktúra fejlesztést hajtunk végre, illetve folyamatban van, amely kapcsán a kutatás, fejlesztést, oktatást és az innováción keresztül a iparral való kapcsolatot erősíteni tudjuk. Egy ökoszisztéma kialakítására törekszünk. Egy olyan ökoszisztémára, ami egyedülálló egész Közép-Kelet-Európába, ahol a kutatás, az oktatás, az ipar, az innováció és az ehhez kapcsolódó mindenféle infrastruktúra egy helyen megtalálható. Igen, egy autonóm egyetem képes olyan fejlesztésekre, olyan innovációkra, amely nyugodtan mondhatom, hogy Európában is példaértékű és egyedülálló. Nagyon-nagyon sokat dolgoztunk, hogy ez a projekt létrejöhessen. Nagyon sokat dolgoztunk, hogy a kezdeti bizonytalankodás után ez a projekt értelmes terveket nyerhessen. Ma, március 3-án tudjuk, hogy ennek az átadásnak, amit elnök úr említett, még az idén, októberben be kell következni. Nagyon sok munka van, mint látjuk, de ígéretet kaptunk arra a nyertes kivitelezőtől, hogy mindenben mellettünk áll, és bízunk is ebben, hiszen 2015-ben volt már egy ilyen projektünk, az a Debrecen Egyetem sporttudományi oktatási központja volt, ahol a pályázástól a közbeszerzésen keresztül az átadásig mindössze 11 hónap telt el, úgyhogy bízunk benne, ehhez kérem minden kollégánknak a további kitartását, a kivitelezőknek a kitartását és együttműködését, és ha ezen túl leszünk októberben, akkor együtt egy komolyabb ünnepet fogunk csinálni. Az Egészségipari Intézet és a Gyógyszerésztudományi Kar vezetése, munkatársai és hallgatói nevében szeretnék köszönetet mondani azért, hogy megvalósulhat egy olyan álom, amelyet eddig csak a szívünkben őriztünk. Az új kari épületet és a középüzemet, amelyek hatalmas mérföldkövet jelentenek a kar életében. Köszönjük, hogy elhitték, hogy tudunk kicsiből nagyjá válni, megerősödni. Biztos vagyok abban, hogy a felsőoktatás és a gyógyszeripar ilyen szintű együttműködése sikere lesz a Debreceni Egyetemnek, sikere lesz a régiónak, és sikere lesz az egész nemzetnek. Néhány évvel ezelőtt, amikor nekifogtunk annak, hogy a magyar felsőoktatás rendszerét átalakítsuk, akkor azt láttuk, hogy a potenciál benne van, de ez a potenciál akkor tud kijönni, hogyha egy versenyképesebb struktúra alakul ki. Mi jellemzi tehát ezt a működést? 1. Autonómia, 2. kiszámíthatóság, 3. átláthatóság, 4. versenyképesség. Amikor a modellváltást megalkottuk, a Debreceni Egyetemnek a működési modellje volt előttünk. Együttműködés a várossal, együttműködés az ipari szereplőkkel. Ha ide nézünk, akkor láthatjuk azt, hogy mi történik. Éppen most kezdi el a Debreceni Egyetem a gyárat beépíteni, a gyógyszergyárat és a gyógyszergyárakat a gyógyszerésztudományi kar és a gyógyszerészképzésbe. Azaz, bizton állíthatjuk, hogy ez is a kutatás, a képzés és az ebből létrejövő szabadalmak, amelyek innentől a magyar gyógyszeripar szuverenitását szolgálják és a magyar nemzet szuverenitását szolgálják, válnak modellértékűvé. Az elmúlt évek egyik legsikeresebb felvételi időszakán van túl a Debreceni Egyetem. Az intézménybe az országos átlagnál is többen adták le a jelentkezésüket. Legtöbben az ápolás és betegellátás szakra jelentkeztek, de kiemelkedő eredményt ért el az új kortárs könnyűzenei és a szociális munka alapképzési szak is. Tudjuk azt, hogy országos szinten is
több mint 27%-kal nőtt a felsőoktatási intézményekben jelentkezőknek a száma. Debrecenben ennél lényegesen jobb, 34%-os növekedés van az első helyes jelentkezők között. Továbbra is a legnépszerűbb képzési terület az orvos egészségtudományi képzési terület. Hogyha azt a kart nézzük, a legtöbben a gazdaságtudományi karra jelentkeztek. Nagyon jelentős növekedést találtunk a gyermeknevelési és gyógypedagógiai karnak a szakjai esetében, tehát ott a magára a karra 2,5-szeres a növekedés az idén, tehát ezt én valóban kiugró, de szintén nagyon sokan jelentkeztek a bölcsészettudományi szakokra. A tavainál jóval többen a tanárképzési szakjainkra, itt kell megemlíteni a szociális ismeretek tanára szakunkat, amely új szakként indult az idén, és már is a legnépszerűbb tanári szakként jelenik meg. Tehát nagyon, nagyon sikeresen és nagyon pozitívan zártuk ezt a jelentkezési időszakot. Amellett, hogy a 2023. évi felvételi eljárástól jelentős könnyítések jelentek meg a rendszerben, így az emelt szintű érettségi eltörlése, illetőleg a minimumpont határnak az eltörlése, a Debrecen Egyetem jelentős marketing tevékenységet fejtett ki annak érdekében, hogy a középiskolásokkal megismertesse az egyetemnek a működését, illetőleg az itt folyó szakmai munkát. Ennek érdekében a Debrecen Egyetem több olyan szakmai rendezvényt is szervezett, amelyek igen nagy létszámmal valósultak meg. Ezek között említendő például a Dexpo, ahol több mint 6000 érdeklődő vett részt, illetőleg olyan kari rendezvények, versenyek, amelyekért már intézményi pontot tudunk adni 2024-től. Mindemellett a középiskolás korosztály olvasás érdeklődési körének megfelelően a közösségi médiumok elemzése során újabb megjelenéseket tudtunk generálni, ami nagyon előkelő helyre pozícionálta az egyetemet a felsőoktatási intézmények körében. Továbbá ösztöndíj programról döntött a Debrecen Egyetem vezetése középiskolások számára, illetőleg középiskolai intézményeket támogatásban részesítünk, ahonnan a legtöbb hallgatót vettük föl. A leendő hallgatók a középiskolások közül kerülnek ki, éppen ezért az ő megszólításuk a sikeres beiskolázási tevékenység szempontjából kulcsfontosságú. Az elmúlt időszakban több mint 60 középiskolában jártunk, ahol személyesen tudtuk megszólítani a középiskolásokat, és a következő felvételi eljárásban egy nagyköveti rendszert fogunk létrehozni, annak érdekében, hogy az erre kiválasztott hallgatók, akik ezáltal nagykövetekké válnak, még intenzívebben tudják tájékoztatni a leendő egyetemistákat a hallgatói életről, szolgáltatásokról, valamint a képzésekről. Új alapokra helyezi a biodiverzitás, klímaváltozás, fenntartható fejlődés, valamint vízgazdálkodás vizsgálatát a Debreceni Egyetem. A folyamatban meghatározó szerep jut a tavaly létrehozott biodiverzitási, vízgazdálkodási és klímaváltozási koordinációs kutatóközpontnak, amely már tavaly megkezdte a működését. Nagyon fontos az, hogy a Debreceni Egyetem az elmúlt időszakban is ugye a társadalommal való kapcsolata, a tudományt és az oktatást odavinni a társadalomhoz, ugyanígy a gazdaság és az ipart szintén odavinni, és nem utolsó sorban pedig a Debreceni Egyetemnek a múltjából is fakad, hiszen mind a vízzel kapcsolatos tudományok, mind a biológiával, mezőgazdasággal, hidrogénnal, iparral, mindennel kapcsolatosan ugye nagy múltunk van, és ebből fakadóan rendkívül fontos az, hogy olyan valid adatok alapján, olyan jövőképet, életminőséget tudjunk mutatni, és megalapozott adatokra megoldásokat, javaslatokkal élni a társadalom számára, ami ebbe a régióba az itt élő embereknek egy olyan harmonikus együttélése tud lenni ugye a diverzitással, ami kapcsán a jövő nemzedékének a lehetőséget is biztosítja, hogy megóvja, és lehetősége legyen egy jobb élet reményében. Tehát a globalizáció egy hihetetlen kellemes dolog, de látta a Covid-járvány idején, hogy amikor az ellátási láncok megnyúltak, kereskedelmi korlátok léptek föl, lezárták a határokat, nem jöttek a kínai csipek Európába, leállt a BMW, leállt az Audi, leállt a Volkswagen, pusztán csak ettől. Az élővilágban pedig azzal, hogy autópályákat építünk, gyárakat építünk, ezt csinálunk, azt csinálunk, ha
elkezdjük kipusztítani azokat a fajokat, amiről nem is tudjuk, hogy léteznek. Csak egyszerűen attól, hogy megváltoztatjuk a környezetet egy természetellenes irányba. De egyébként a saját érdekünkben, tehát ezt nem vitatjuk, akkor ennek azért a mélyére kell látni. Azért, hogy minél kevesebb kárt okozzunk, illetve minél inkább kikerüljük azokat a kockázatokat, amit ebből a szinte természetes folyamatból következnek. Na most ehhez nagyon nehéz alkalmazkodni. Nem tud mondani egy intézetet, most a kémikusok, vagy biológusok, vagy kik fogják ezt eldönteni. Ezért van szükség egy ilyen multidisziplináris tudományban, ami erre fókuszál. Az fogalmazódott meg, hogy erre létre kell hozni valami speciális egységet. Amikor még 3 évvel ezelőtt állami egyetem voltunk, akkor ennek a formáját a vállalatokkal együtt abban láttuk, hogy egy alapítványi egyetemet hozunk létre. Hát ez most egy alapítványi egyetem. És ennek következtében jóval nyitottabbak a lehetőségei az ipari partnerek felé is, de az állami szervezetek felé pedig megmaradt. Tehát én azt gondolom, hogy ennek a konverziója a többszörös válság után jutott odáig, hogy direktben nem lehet megcsinálni egy ilyen alapítványi egyetemet vagy szakegyetemet ma. Ennek nincsenek meg a feltételei, viszont a Debreceni Egyetemnek sui generis meg vannak a lehetőségei, hogy ezt fölépítse. A központunk többszintű feladatokat fog ellátni. Első prioritásunk a biodiverzitás kutatása, monitorozása, és további céljaink a klímaváltozás és a vízgazdálkodásos kapcsolatos kérdéseknek a megnézése. Tehát mi tudósok vagyunk, és fő feladatunk az, hogy megértsük, hogy a természet, az emberi környezet hogyan működik. Ezeket próbáljuk mérni, próbáljuk modellezni, és próbálunk hosszú távú programokon keresztül megérteni az emberi tevékenységnek, a vízszintben, vízállapotban történő változás, a klímának a hatását, az állatvilágra, a növényvilágra és az emberekre megérteni. Mi nemzetközi kutatóintézet leszünk, és a fő célunk az egyik fő célunk az, hogy világszínvonalú kutatásokba fiatal szakembereket, debreceni fiatalokat, hallgatókat bevonjunk. Gyakorlatilag ezt folytatjuk az eddig folytatott sikeres tevékenységgel. A Debrecenben már eleve megvan egy nagyon erős ökológiai természetvédelmi csapat, tehát nem nulláról indulunk, hanem van egy nagyon jó alap, és ezeket a meglévő kapacitásokat, a szellemi tőkét szeretnék összehozni, és néhány specifikus irányba, ahogy említettem is, biodiverzitás, stb. Ezeket szeretnék felhasználni. Gyakorlatilag 5 kontinensen majdnem mindenhol a világon vannak olyan kutatócsoportok, akik vagy szorosabban, vagy kevésbé szorosan együtt dolgoznak az itteni tudósokkal, tudós kollégákkal, és hát ugye határterület lévén itt a kémia, az orvostudományok, az informatika és nagyon sok más terület is érintett, akik szintén nagyon széles nemzetközi beágyazottsággal rendelkeznek, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy multidisziplináris dolog. Azt szokták mondani, hogy a tudósok azok a világpolgári, ez így is van. Mi gyakorlatilag nem kontinenseket, meg országokat, meg városokat keresünk föl, amikor kollaborációs tevékenységet akarunk építeni, hanem egész egyszerűen megkeresünk a téma legjobb szakértőit, és velük az adott problémára fókuszálva próbálunk megoldásokat keresni, és ez mindig egy nemzetközi összefogásban szokott kiteljesülni. Új gyermeksürgősségi központot hoznak létre a gyermekgyógyászati klinikán. A fejlesztésnek köszönhetően a legmodernebb diagnosztikai eszközökkel felszerelt épületben egységes gyermeksürgősségi ellátás jön létre, ami minőségi változást hoz a gyermekek kezelésében. Egy olyan gyermeksürgősségi központ épül meg Magyarország kormánya, az egyetem, az országos kórházfőigazgatóság támogatásával és vezetésével, mint projektvezetőként is, és ezt is külön hogy köszönjem meg, amely Debrecen város, Hajdú-Bihar megye és környékének ellátásában rendkívül fontos szerepet fog betölteni. Fontos a helyi közösségnek, fontos a betegeknek, fontos a orvosoknak, az egészségügyi szakápolóknak, és nem utolsó sorban fontos az oktatói területnek is, hiszen nem szabad elfeledkezni arról sem, hogy egyúttal a Debreceni Egyetem
az nem csak egészségügyi ellátást végez, hanem kutat, oktat, innovációt hoz létre. A mai napon a Klinikai Központ sürgősségi betegellátásával kapcsolatban egy újabb mérföldkő jelentésű eseményt ünnepelhetünk. Bátran kijelenthetjük, hogy az utóbbi évek fejlesztési tevékenységének egyik kiemelkedő eredménye a gyermeksürgősségi központ megvalósulása. Az újonnan megépülő klinikai egység reményeink és elvárásaink szerint a jelenleginél is színvonalasabb, valós 21. századi feltételeket fog teremteni a gyermekek sürgősségi és baleseti ellátásához. Egy olyan betegellátó-oktató-kutató komplexum megvalósulásának örömhírét és lehetőségét üzeni számunkra, amely a sürgősségi orvos szakma egyetemi képviselőinek a korábbinál is hatékonyabb szakmai együttműködésében érlehet gyümölcsöt. Az a munka, amely itt a Debreceni Egyetem Klinikai Központjában folyik, az mindannyiunkat büszkeséggel tölthet el. Egy város életének nagyon sok olyan eleme van, amitől a jelentősége növekszik, vagy tartós lehet, és Debrecen esetében a Debrecen Egyetem Klinikai Központján folyó szakmai munka az egyik olyan eleme a város életének, amely mindenképpen a város jelentőségét tudja támogatni, tudja erősíteni. Büszke vagyok arra, hogy egy olyan konzorciumot tudunk irányítani, amelyen belül a Debrecen Egyetem egy erős, kiszámítható és egy stabil partner. Úgy gondolom, hogy a mögöttünk lévő néhány év erre már kötelez bennünket, és mindenképp biztató a jövőbeni együttműködési terveink szempontjából. Közös összefogással, szerencsére az összes feltétel megteremtésével el tudtuk érni azt, hogy ez a program megkezdődhessen Debrecenben, és a mögöttünk lévő jó néhány hónap egyeztetésének a végén én ma úgy érzem, hogy minden akadály elhárult az elől, hogy ez a beruházás sikeresen megvalósuljon. Itt egy ellátási egységben képesek leszünk a klasszikus gyermeksürgősségi ellátás mellett a gyermeksebészetet és a baleseti ellátást is biztosítani a gyermekek számára. Ez az új épület és ez az ellátási egység szoros funkcionális egységben fog működni a gyermekklinika főépületével, tulajdonképpen egy kis alagúttal összekötve, amit mi szimbolikusan csak köldökzsinórnak hívunk, és ezen keresztül lehetőségünk lesz arra, hogy egy súlyos állapotú gyermeket gyakorlatilag egy percen belül a gyermek intenzív osztályra eljutassuk, vagy a ellátás igénytől függően a belgyógyászati osztályainkra, vagy a csecsemő osztályra. Két szinten 33 beteg ágyon fogunk dolgozni, a felső szinten egy gyermeksebészeti 15 ágyas részleg lesz, két műtői blokkal, lent pedig négy ambulancia, triázs részek, egy képalkotó diagnosztikai központ, endoszkópos labor, ahol idegentest eltávolításra lesz lehetőség, és mindez egy szoros összhangban fog működni. Példaértékűnek nevezte a klinikai központban tapasztalt szakmai fejlődést az országos kórház főigazgató. Jenei Zoltán, az egyetem és a klinikai központ vezetőivel a Kenézi Gyula kampuszon tájékozódott a betegellátást érintő legfontosabb fejlesztésekről. Az egészségügy egy nagyon bonyolult világ. Mindig vannak benne gondok, problémák, mindig vannak olyan kihívások, amelyeknek a megoldása nem egyszerű. És mi azt hiszük, hogy egy-egy intézmény, egy klinikai központ, egy egyetem szintjén ezekre nem is nagyon lehet választ adni, de ma azt tapasztaltam, hogy igenis lehet. És nagyon megnyugtató volt számomra az, hogy az egyetem vezetése nem Budapestről, nem máshonnan várja a megoldást, hanem végig gondolják a problémák összetevőjét, a kiváltó okokat, és ők maguk is tesznek azért, hogy a szolgáltatás minősége, a hatékonyság javuljon. Most, hogy körbejártunk néhány osztályt a klinikák közül, megnéztük az ottani tevékenységet, tényleg hallottam olyan megoldási javaslatokat a sürgősségi osztályon, illetve azt a hihetetlen izgalmas szakmai fejlődést, ami az egynapos sebészet területén itt már tapasztalatként is megvan, amelyet tudunk hasznosítani az ország többi pontján. Nem csak a megyék kórházaknál, hanem akár még a két másik vidéki klinikai központnál is. Szükség van ezekre a tapasztalat cserékre, szükség van arra is, hogy ha még magasabb minőségi szolgáltatást várunk el a dolgozóktól, akkor hallgassuk meg azokat a gondokat, terheket, amelyeken, hogyha tudunk változtatni, akkor még nagyobb eredményességgel tudják a betegeket gyógyítani. Nekünk az elsődleges célunk a betegellátás, hogy a betegek elégedettek legyenek. Arra is hagy hívjam fel a figyelmet, hogy olyan programokat is tudtunk indítani az elmúlt évben ennek tükrébe,
ahol például a szakápolói képzésbe kívánunk egy kiterjesztett ösztöndíjrendszert indítani, ahol a szakközépiskolákba minden tanuló ösztöndíjat tud kapni, emellett egy mentori rendszert kívánunk fölállítani szeptembertől, hogy végigkísérjük ezeket a fiatalokat az életpályájuk kezdetekor, és be tudjanak integrálódni és segíteni a betegellátásba, és az élethivatásukat megtalálják. Nagyon fontos célkitűzésünk az, hogy a megvalósuló klinikai integrációval és a körülöttünk is látható klinikák megjelenésével egy olyan szakmai fejlődés vegye kezdetét, amelynek az eredményeként lakhelytől függetlenül minden betegre vonatkozóan esélyegyenlőségen alapuló legmagasabb szintű betegellátás valósuljon meg. Ennek érdekében nem csupán a szakmai ellátórendszerünk fejlesztését kezdtük meg, hanem a kubaturális fejlesztések is elindultak, és ennek eredményeként már itt is a Kenizsi Gyula kampuszon, a mögöttem látható épületben is folyamatos felújítási munkátok indultak el, illetve új osztályok alakultak. Például új szubintenzív osztály, új szeptikus részleg, új egynapos sebészeti központ, új műtő részleg, és még sorolhatnám. Tehát minden tevékenységünk arra irányul, hogy a betegek ellátásának minősége folyamatosan javuljon, európai élvonalba tartó ellátási rendszerint valósuljon meg, és a betegek elégedettsége is mindenképpen növekedjen. Duális képzést indít az Egyetem Gazdaságtudományi Kara és a DVSC. Az erről szóló megállapodást márciusban írták alá az intézmény és a klub vezetői. A gyakorlatorientált képzés az őszi szemeszterben kezdődik, így már áprilisban jelentkezhetnek a sportközgazdász hallgatók. 2017-ben csatlakoztunk a duális képzéshez, mint gazdaságtudományi kar, ma már 10 szakunk elérhető duális formában. A hallgatók megosztva, ha egy évet veszünk alapul, 26 hetet a vállalatnál töltenek, 26 hetet az egyetemen tanulnak, vizsgáznak, és egyenlő arányba osztik meg a két szervezet között a tanulás időtartalma, és a hallgatók a szakmai gyakorlat végén egy releváns szakmai gyakorlattal a kezükben mehetnek a munkaerőpiacra, állásajánlatokra, állást hirdetésekre, de sok esetben a duális part mert az a tapasztalat, hogy már munkaszerződés kínál a hallgatóknak a gyakorlat végére. Sportközgazdás mesterszakon ugye még nem volt lehetőség ilyen duális képzési forma megvalósítása. Most kötjük az első megállapodásukat, a DVSZ is az elsők között van. Azért, mert ugye a sportközgazdász mesterszakos hallgatók közgazdász ismereteket tanulnak, de speciálisan sportszervezetekre vonatkoztatva, így a hazai és akár nemzetközi sportszervezetek is olyan szakembereket kaphatnak, olyan közgazdász oklevéllel a kezükben, akik speciálisan a rájuk vonatkozó ismeretekkel rendelkeznek. A DVSC-vel aláírt duális képzési szerződés nagyon fontos dolog, mert egy új irányt nyit a képzési palettánkon. Eddig ugyanis a hallgatóink egy normál egyetemi képzésben vettek részt, amiben persze vannak gyakorlatok, de azért mégiscsak főként elméleti ismereteket adunk át. Persze nekik is kell készíteniük különböző üzleti modelleknek megfelelő tanulmányokat, esettanulmányokat, de azok tulajdonképpen szimulációk, nem a valódi gazdasági helyzetben történő megoldásokat jelent. Itt viszont kipróbálhatják, hogy amit ott megtanultak, amit mondjuk egy beadandóval saját maguk végigvittek, a valóságban hogyan működik. Jelenleg 3 hallgató felvételét irányozta elő a szervezet, a DVSC. A duális képzésre való bejutásnak a folyamata pedig úgy zajlik, hogy jó néhány hallgató, azért tudom, mert sportszervező hallgatók is vannak köztük, beadta a jelentkezését sportközgazdász mesterszakra, melyen jelezték azt is, hogy duális képzésben szeretnék a képzést elvégezni. Áprilisban fog számukra megnyílni egy felület, amelyen bejelentkezhetnek és kiválaszthatják azt a szervezetet, jelen esetben a DVSC-t, ahol szeretnék a duális képzésüket folytatni. Majd a DVSC-hez motivációs levéllel kell jelentkezniük, és ott egy interjú során meghallgatják őket, hogy milyen motiváció és milyen elkötelezettség vezérelte őket ehhez a szervezethez.
A DVSZ egyrészt hálás az egyetemnek, hiszen a debreceni önkormányzat mellett az egyetem az, aki a legnagyobb támaszunk ebben a városban, tulajdonos is az akadémiában, illetve stratégiai partnerünk is. Természetesen nem csak a segítőkészség az, ami, és a hála az, ami minket ebben az együttműködésben inspirál, hanem az is, hogy hosszú távon szerintem mi szerezhetünk olyan tapasztalatokat, illetve juthatunk olyan ismeretanyaghoz akár a hallgatóktól is, amelyeket mi tudunk hasznosítani a későbbiekben. A sportmarketing területén rengeteg dologgal foglalkozunk, webshopot is működtetünk, shopot is működtetünk, a mérkőzésnapokon természetesen reklámokkal vagy hirdetésekkel is foglalkozunk, de egyéb marketing termékekkel vagy egyéb marketing dolgokkal is foglalkozik a cég, amelyeknek a friss gondolatok nyilván tudnak segíteni, de pont egy klublicensz eljárás kellős közepén vagyunk, tehát a pénzügyi számviteli dolgokban, pályázatírásban, pályázatokhoz köthető elszámolásokban, TAO elszámolásokban is tudnak nekünk majd segíteni, illetve nem utolsó sorban a mérkőzésnapi rendezvényszervezésben, vagy a klubbal kapcsolatos eseményeknek a szervezésében is. Tehát elég sok területét, amely a közgazdasághoz tartozik, a sportközgazdásznak számára fontos lehet, mi ezt tudjuk felvonultatni, és ebben ő tudnak nekünk is segíteni, meg talán mi is tudunk nekik is segíteni. Ez volt az Ide Nézz! A Debreceni Egyetem magazinja. Legközelebb egy hónap múlva jelentkezünk. Addig is viszontlátásra! Sziasztok! Sziasztok.